biztosítsd úgy a saját és a családod megélhetését, hogy ajánlod a szellemi fejlődést másoknak is. A PPA a szervezői piac legmagasabb jutalékaként a szervezeteid tandíjából, tehát az bevételből visszajuttat a teljesítményettől függően 32-től 75%-ig terjedő összeget. Tehát az azt jelenti, hogy úgy működik a szervezésünk, hogy vannak a tanulók. Ha akarnak, szerveznek, akarnak, nem. De ha valaki szervez egy tanulót, akkor ő lesz az ajánlója. És mint ajánló minimum 32% jutalékban részesedik a tanulója tandíjából. Ha eredményes az a szervező, akkor ez a százalék növekszik, és egészen elmehet 75%-ig. Tehát a szervező eredményességétől függően természetesen. A csoportodban, itt egy D betűt majd berakok, a csoportodban lévők tandíjából pedig visszajuthat a számodra, tehát lehetnek olyan tanulók is a csoportodban, akiket nem szerveztél, hanem a szervezetteid szerveztek, vagy a szervezetteid szervezettjei szerveztek, mindegy, de tőled indult ki, az a lényeg. Ez azt jelenti, hogy a csoportodban lévő tanulók után te kapsz 4%-tól 43%-ig terjedő összeget, ez megint az eredményességettől függően. Ezt csak azért is mondanám, mert ugye sok szervezéssel foglalkozó üzlet van a világban, de ilyen arányú, ilyen mértékű arányú a bevételből visszajuttatással nem fogsz még máshol találkozni. Vagy ha esetleg találkoznál, akkor azt állapíthatnád meg, hogy nem túl etikus az a szervezet, mert árértékben az a szolgáltatás vagy az a termék közel nem ér annyit. Na most nem tudom, tudod-e, hogy egy coachképzés, ha bárhol máshol végzed, óránként minimum ott kezdődik, hogy 3-4 ezer forint. Óránként legkevesebb. Tehát coach képzés. Nálunk ez 330 forint. Tehát én úgy gondolom, ez eléggé etikus. Oké? Tehát az ilyen típusú coach képzések, az mondom, ott kezdődnek, hogy olyan 3-4 ezer forint óránként. Nézzük tovább. PPH vezetők segítségével és a módszer segítségével gyorsan képessé válsz a szervező, ha csinálja rendszeresen a szervezést, 6 vagy 7 számjegyű, vagy akár 8 számjegyű havi passzív jövedelmet elérni. Mit jelent a passzív jövedelem? Nálunk. A passzív jövedelem azt jelenti, hogy ameddig ő itt tanul, te a tandíjából azt a minimum 32%-ot megkapod. Érted? Ha te vagy a szervezője. És nekem van olyan tanulóm, aki 25 éve itt tanul. És én 25 éve minden hónapban részesedek a tandíjának a befizetéséből. Ugyanis én 25 éve tartok képzéseket. Oké? A jutalékot a jogszabályoknak megfelelően felhasználhatod a rendezvényekre, vagy felveheted. Nem tudom mennyire látszik, talán még látszik, nem? Nézzünk egy példát, jó? Tehát például a 24 hónap alatt mondjuk 24 fő általad hozott nyílt akadémia tanuló után mennyi lenne a jövedelmed? Tehát 24 emberről van szó. Tehát ez azt jelenti, hogy havi egy. Tehát havi egy ember. Ha hozol egy tanulót havonta. Az azt jelenti, hogy azután a 24 tanuló után amit jutalékot kapsz, az 1.900.000 forint. Hát ők rendszeresen fizet, ez nem egy hónapban, az rendszeresen fizeti a tandíját.
Oké? És nem, mit tudom én, 4-5 évről beszéltem, vagy itt 2-3 évről beszéltem. A 24 fő az évek során, mondjuk a 2-3 év alatt tuti, hogy fog hozni legalább 50 főt, az a minimum. Így lesz mondjuk egy 75 fős csapatod. A csoport utáni jutalékod az 700 000 forint körül lesz. Így a kettő együtt az 2 600 000 forint. Mondjuk van egy jövedelmi viszonyod, egy foglalkozásod, ahol imádod, amit csinálsz. De nem tudom, hogy jól jönne még plusz jövedelem. Érted? Tehát ezt a 2 millió 6-ot jó, nem egy hónapban kapod meg, mert havonta csak egy embert hoztál, ezt 2 év alatt fogod megkapni. Az nem úgy lesz, hogy az első hónapban többet, hanem az első hónapban legkevesebbet és egyre többet. Ahogy nő a csapat, úgy egyre több és több lesz a jutalék. De mi van akkor, ha mondjuk 24 hónap alatt nem egy főt hozol, hanem mondjuk 96-ot? Tehát 96-ot. Tehát magyarul hetente egyet. Érted? Akkor ami jutalékot megkapsz az ő tandíjukból, az 9 millió forint. Nem egy hónapban, ez az idők folyamán. Oké? Tehát onnantól például, ha mondjuk a 96. ember az a 24. hónapban lépett be, akkor onnantól számítva 2 év. Világos ez? De a legelső nek a tandíjából 2 év van kiszámolva, érted? Tehát mindenkinek 2 év van kiszámolva. Tehát magyarul ez azt jelenti, hogy ez egy passzív jövedelem, mert újból nem kell őt szervezni. Ő itt tanul, és fizeti a tandíjat. Mondanám, hogy tud, mennyi a fluktuáció havi szinten? 5%. Tehát van lemorzsolódás. Oké? Tehát az nem biztos, hogy mindenki fizet, de sokkal jobb, sokkal kisebb a fluktuációnk, mint bármivel, amivel találkoztam életemben. Sokkal kisebb. És akkor nézzük tovább. A 96 fő tuti, hogy fog hozni még 500 főt. Oké? Azután 10 millió forint lesz a csoport jutalék. Így összesen 19 millió forintot kapsz a 2 év teljesítménye után. És ez körülbelül mennyi időt vesz igénybe? Hogy mondjuk legyen havi egy tanulód, az legrosszabb esetben, tehát legrosszabb esetben mondjuk hát napi 1 óra, legrosszabb, de akkor már rosszul csinálod a dolgokat. Tehát napi 1 órával. Tehát napi 1 óra szervezéssel. Az azt jelenti, hogy egy hónapot 30 óra, amit ráfordítottál. Oké? Hát a 4 az meg azt jelenti, hogy 4-szeres, tehát akkor az mondjuk napi 4 órában. Oké? Tehát a 4-szeres teljesítménynek, ha megnézed, 8-szoros jutalék eredménye van. Miért kell beszélnem a szervezésről? Nem kötelező, ez egy lehetőség. Egy olyan világban élünk, hogyha most nem stabilizálod az anyagi helyzetedet, akkor nagyon pórul jársz. Nézzük meg, hogy ha mondjuk egy olyan példát néznénk, hogy mondjuk duplázódás, akkor havi szinten milyen jutalékaid lennének? Tehát ugye akkor lehet duplázódás, hogyha mindenki a tanulók között mondjuk egy 1-4 órát napi szinten, mondjuk legalább 1 órát befektet, mert 4 órával nem duplázódás, tehát az már ugye sokszorozódás lenne, de hát nyilván ez úgy működik a duplázódás, hogy lesz aki nem egyet szervez,
lesz, aki meg egyet se. Világos? Tehát úgy nem egyet, hanem többet. Tehát egynél többet szervez, 2-t, 3-at, akár 10-et is egy hónapban, vagy annál is többet, ugye mire példák vannak. De lesz olyan, aki nem fog szervezni semmit. Hát hogyha megnézzük mondjuk egy olyan duplázódást, hogy 2 havonta mennyit emelkedne a jutalékod. Jó? Tehát még ne is azt, hogy havonta duplázódik, hanem azt nézzük példaként, hogy 2 havonta duplázódunk. Nézzük. Az azt jelenti, hogy ugye mit csinálunk? Hát ami az embernek tetszik, az szívesen ajánlja másoknak, főleg ha van értelme annak a dolognak. 24 hónap, példát nézzünk az ajánlásra, jó? És akkor nézzük. Havi 30-60 órás példát nézzünk, módszeres szervezéssel, tehát módszerrel, és tanulókat hozunk, mert a tanulók hozhatnak csak tanulókat, és mondjuk legalább 1 főt havonta, átlagosan. Jó? Ez a példa. A második hónapban a jutalék 24 000 forint. Nekünk van egy pontrendszerünk, az is figyelembe van véve. És az azt jelenti, hogy van egy karrierünk, az annyit jelent, hogy a második hónapra az illető 3-as. Oké? És 3-asként, hát még csak ennyit keres, 24 000. Az egy plusz pénz. Például előre befizetheted vele a tandíjadat. A negyedik hónapban, az azt jelenti, látod itt 5-en voltatok a második hónap végére, a negyedik hónap végére 10-en vagytok. Tehát a csoporttal együtt 10-en vagytok. Még mindig 3-as szinten, a jutalék az 28 000 forint. Tehát nem sokkal több. A 6. hónap végére vagytok 20-an, 4-es menedzseri szintet éred el, már látod más a elnevezése, van 1100 pontod, illetve a felett, és a jutalékod az 38 000 forint. Tehát itt ugye átlagosan egyemberes, illetve félemberes növekedés van havi szinten. Tehát átlagosan. 8. hónapban 40-en vagytok, 4-es menedzseri szint, 2300 felett, 56 000 a jutalék. Menjünk tovább. 20, azt mondja, hogy 10. hónapban 80-an vagytok, 5-ös menedzseri szint, 4700 pont felett, 96 000 forint abban a hónapban, a 10. hónapban a jutalék. A 12. hónapban 160-on lettetek, 6-os vezetői szint, tehát az már vezetői szint, 9500 pont felett és 240 000 forint a jutalék. Tehát látod, elég jelentős ugrások vannak fölfele. Megnézzük a 14. hónapot, ahol már 320 vagytok, 7-es vezetői szinten, 19100 pont felett van a pontjaid száma, ugyanis mindenki után kapod a pontot is, meg a jutalékot is, aki tanul a csoportodban. És a jutalék 576 000 forint felett van, illetve 576 000 forint. Megnézzük a következő hónapot, mondjuk 16. hónap, ahol 640-en vagytok, 8-as vezetői szint, 38 000 pont, és 1 344 000 forint a havi jutalékod. Nem tudom most mennyit keresel, lehet hogy az annál kevesebb, de az is lehet hogy több. De ez már akárhogy nézem 7 számjegyű jövedelem. És akkor nézzük tovább, mondjuk a 18. hónapot, 1280-an lettetek, igazgatói 9-es szinten vagy, 76 700 ponttal, és 3 millió forint a jutalékod.
Megnézzük a következőt, 20. hónap, 2560-an lettetek, 10-es igazgatói szint, 153 000 pont, és 6.912.000 forint a jutalék. Nem elosztva, hanem ez a 20. hónapi jutalék. Világos ez? Persze az előző 19. hónapban is volt jutalékod a kettő között. Világos ez? És nézzük tovább, 22. hónap, 5120 vagytok, igazgatói, 11-es igazgatói szint, 307 000 pont és 15 millió forintos havi jutalék. És ez már akárhogy nézzük, ez már 8 számjegy. És akkor nézzük tovább, mondjuk a 24. hónapit, ha már 24 hónapos példát néztük, 10.240-en lettetek, 12-es igazgatói szint, 614 000 pont és 33 millió fölött a jutalék adott hónapban, tehát hónapban. Hát nyilván ha megnézed azért innentől kezdve már érdemes vállalkozást indítani, illetve céget, én inkább úgy mondanám. Oké? Tehát amikor az embernek már olyan jövedelme van, hogy tandíjban nem tudom, évekre be vagy fizetve, hát akkor már lehet, hogy kellene egy vállalkozást nyitni rá, de én nem hiszem, hogy egy katást, hanem mondjuk egy Kft-t. Oké? Tehát hogy neve legyen a gyereknek. Tehát egyáltalán nem mindegy, hogy például egy tanuló, aki szervez, egyéni vállalkozónak mondja magát, vagy egy Kft-nek. A kettő közt óriási különbség van komolyságban. Oké? Gondold végig. Egyéni vállalkozás van annyi, mint a szemét, Kft sokkal, de sokkal kevesebb. Oké? És akár későbbiekben egy olyat is gondolhat az ember, hogy az ember létrehoz egy RT-t, és az még jobban hangzik. Oké? Mert RT az meg aztán még kevesebb van. Sőt a világban is kevés van az RT viszonylag, kevés RT van viszonylag. Jó? Tehát most gondold végig, te dolgozol, foglalkozol valamivel, mondjuk ekkora összeget, amit itt mondjuk 24. hónapban kereshetnél, mennyi idő alatt keresel meg? Hány év alatt? Hány év alatt? Jó kérdés, nem? Tehát most gondold végig, ugye nekem ez a fő tevékenységem, hogy az emberekkel foglalkozok, coachingolok, ugye az egész szervezetet vezetem, és szervezek, és havi szinten általában több mint 10 tanulónk van a nejemmel. Tehát új tanulónk, nekünk közvetlenül. Tehát ami azt jelenti, hogy pedig az időnk az eléggé véges a nejemé is, meg az enyémé is, mert hogy ugye sokat kell foglalkozni mással. És azért van családunk is, azzal is kell foglalkozni. Érted? És mégis belefér az, hogy szervezzünk. És akkor általában ugye a tanulóink az olyan 10-20 körül mozognak havi szinten. Aki újabb, az új tanulónk. Tehát én előtte is foglalkoztam egyéb tevékenységekben szervezéssel, de sose tudtunk ilyen eredményeket produkálni.